Ünnepélyes eredményhirdetés következik. Az érmeket Park Krisztián olimpiai bajnok adja át. Magyarország 2013.-14. tanévi diákolimpiai ügyességi és váltófutó csapatbajnokságán a fiú magasugrásban 6. helyen végzett Budapest 15. kerület Szent Korona általános iskola 145-ös átlaggal. Ötödik Eger Kemény Ferenc sportiskolai általános iskola 145 centis átlaggal. Negyedik Szolnok Széchenyi körúti általános iskola 146-25-ös átlaggal. A versenyszámban harmadik bronzérmes Eger Hunyadi Mátyás általános iskola 150 centis átlaggal. A csapat tagjai Pap Martin, Bárány Tamás, Szakó András, Sárközi Dávid és Laffer Krisztófer. Felkészítő testnevelő tanár Bíró Csaba és Mezeini Makos Beatrice. Második helyen végzett ezüstérmes Miskolc Földes Ferenc Gimnázium 150 cm-es átlaggal. Kovács Levente, Sipeki Máté, Török Ábel, Vad Gergely, Füriyész Péter a csapat tagjai. Testnevelő Letek László. A versenyszámban győzött, diákolimpiai csapatbajnoki címet szerzett Albert és a Tesedik Sámuel általános iskola 151,25 eredménnyel. Legényi Bendegúgy, Farkas Ádám, I. és Péter, Kigelmayer Balázs és Galló András a csapat tagjai, felkészítő testnevelő tanárok Balla Lajos és Ecsédi László. Gratulálunk!